De akkor csak eljön. Akkor el is kezdődik. Jó? Köszöntöm a nézőket és a hallgatókat, köszöntöm a követőket. Ma is 2 részből áll a program. Előbb, ahogy szokott, egy beszélgetés jön, majd zeneteraszunkon Lantos Zoltán hegedűművész játszik, nem is akárhogyan. Nem megszokott beszélgetésnek lesznek tanulni a mai alkalommal. Egy régi klasszikus műfajhoz térek vissza, amely ha nem is veszett ki a nyilvánosságból, de manapság elég kevés figyelem jut rá a magyar sajtóban. A műfajt ismeretterjesztésnek hívják, és bár a legtöbb beszélgetésnek vagy írásnak az is célja, hogy eligazítson bennünket az élet dolgaiban, az ismeretterjesztés kifejezetten arra irányul, hogy egy jelenséget, amelyen nap mint nap találkozunk, leírjon, megfejtsen, elmagyarázzon, segítsen bennünket abban, hogy megértsük, mivel van dolgunk. A jelenséget, amelyről ma beszélgetünk, és amelyről Böhm Kornél kommunikációs szakember egy egész könyvet írt, karaktergyilkosságnak hívják. Noha ma elsősorban a politika eszközeként találkozunk vele, karaktergyilkosságot természetesen az élet sok más területén is elkövetnek, és nagyon régóta elkövetnek. De ha túl akarunk lépni a pletyka szinten, hiszen a karaktergyilkosság elsődleges célja és eszköze az, hogy csámcsognivalót a nagy közönségnek kínáljon, ha meg akarjuk érteni, hogy a karaktergyilkosságok kitervelői hogyan, milyen módszerekkel tesznek minket is eszközzé, hiszen nélkülünk, a publikum nélkül nincs karaktergyilkosság, ha netán még arra is kíváncsiak lennénk, hogyan lehet védekezni ellene, akkor fel kell boncolnunk ezt a jelenséget. Ezt tesszük a következő beszélgetésben, tehát Böhm Kornéllal a pár hete megjelent Karaktergyilkosság, lejáratás a Gúnynévtől az Álhírig című könyv szerzőjével. Elöljáróban annyit áruljon el nekem, kérem, hogy miért választotta ezt a témát vizsgálata tárgyául? Ugye én szakterületem az a krízis kommunikáció. Alapvetően ebben a területtel jegyeztem leginkább el magam, és ezen belül ez az is egy szűk szakterület egyébként, de azon belül egy még szűkebb egysége a karaktergyilkosság, ami ugye miről szól? Egy személynek a reputációja, a hírneve az, ami krízisbe kerül tulajdonképpen. Tehát ha úgy veszük, ez következik abból, amit én eddig tanulmányoztam, és amiről eddig írtam viszonylag sokat. Ez egy még speciálisabb szakterület, és azt gondolom, és ezt is igazolják a visszajelzések, hogy egy nagyon aktuális témával. Hát ezt akartam mondani, hogy ha valamikor, akkor most ez nagyon aktuális. És majd azt kérem, hogy a beszélgetésben hozzon minél több példát, elemezze azokat a példákat, mert talán akkor jutunk a lényegig el. De előbb az ön életrajzát is összefoglalom, ha megengedi. Böhm Kornél 1977-ben született Budapesten, 44 éves. Anyja fogorvos volt, apja ügyvéd, illetve 2010-ig országgyűlési és fővárosi képviselő, ma mindketten nyugdíjasok. A Budapesti Gazdasági Egyetemre járt, aztán a Pécsi Tudományegyetem közgazdasági szakára, valamint a Századvég Politikai Iskola politikai elemző szakirányára. Szakképesítése közgazdász, jelenleg kommunikációs tanácsadó, felesége gyerekendokrinológus, van egy 12 éves fia, egy 10 éves lánya és egy 7 éves fia. És szeret harmonikázni. Meglepő fordulat. Milyen szinten tud harmonikázni? Nagyon régóta tanulok harmonikázni. Ezt a nagyméretű harmonikáról van szó, amit tévesen egyébként tangóharmonikának szoktak nevezni. Ez a harmonika. De mi vezette el odáig, hogy épp a harmonikát választotta ki? Igazából egy szelíd erőszak volt egy baráti társaságnak a meglepetéseként. Befizettek rögtön egy tanárhoz is, nem csak egy hangszert kaptam, úgyhogy nem volt kiút, ez már felnőtt koromban volt. És milyen széles körben mutatja a tangó harmonikához való viszonyát? A 4 falnak szoktam, és most azt gondolom, hogy sokkal többen megtudták egyáltalán a tényt. Aha. Na akkor tárgyalt témánkra térve, kérem, hogy határozza azt meg mindenek előtt, hogy mi a karaktergyilkosság. A karaktergyilkosság az egy személynek, nem feltétlenül élő személynek, egy személynek a megítélését, a reputációját, hírnevét roncsolni szándékozó tevékenység, ami mögött egy tudatos, szándékos és következetes tevékenység van. Tehát ebből következik, beszélgetünk majd arról, hogy mi nem. Ami mögött nem látunk szándékosságot, vagy nem tudatosságot vélünk felfedezni, azok kevésbé állják ki ezt a kategóriát. Én azt gondolom, hogy kell mögé szándékosság, tudatosság. Mi történik akkor, amikor valaki vagy valaki karaktergyilkosságot követnek el?
Az áldozat tekintetében, hogyha ez a karaktergyilkosság sikeres, akkor egy nagyon hosszú távú hírnév, reputációs roncsolódást szenved el az illető. Mert utána megpróbálják tönkretenni, ugye? Hát így is fogalmazhatunk. Igen. Egzisztenciális tekintetben is, karrier szempontból is minden olyan értékét, amit eddig magáénak tudott, és abból ő felépítette a maga karrierútját, az sokszor ellehetetlenedik, és vagy valami másik utat kell keresnie, vagy visszavonulva várnia, még elül a vihar adott esetben, ha egyáltalán erre van lehetőség és mód. A karaktergyilkosok voltaképpen mit támadnak? Onnantól, hogy elültetik vele kapcsolatban ezt a kételyt, vagy ezt a fajta hitelességet kétségbe vonják, onnantól az ő szavahihetősége, a szakmai kiállása tulajdonképpen mindig azt a fajta asszociációt fogja kelteni, hogy megjelenik a nyilvánosságba, hogy ő az az ember, aki ezt és ezt követte el, vagy nem követte el. Tehát árnyékot vetnek rá ezzel. Egy hosszú árnyékot. Egy hosszú árnyékot. Karaktergyilkosság csak a politikában létezik? Ó, nem. Én azt látom, és pláne, hogy most elég sokat foglalkoztam vele, hogy a közélet az egy kitüntetett része természetesen a karaktergyilkosságoknak. Főleg azért, mert egyébként kirakatban is van, tehát nagyon látványos, és nagyon sokat látjuk, de a legszűkebb közegben, tehát akár, amit mondani szoktam, akár családi körben is lehetséges, ilyenkor a közönség nyilván jóval szűkebb. Egyébként a kulturális életben, tudományos életben, sportéletben, celeb világban mindenhol megjelenik, hiszen a célja az valakinek az ellehetetlenítése, és ellenfelek, ellenségek mindenhol adódnak. A nagy közönségnek milyen hajlamára vagy tulajdonságára épít az, aki karaktergyilkosságot követel? A közönség az bármit is állít, szereti a negatív híreket, szereti a negatív információkat. Vannak erre felmérések egyébként, hogyha általánosságban megkérdezik a közvéleményt, hogy hogyan viszonyulnak a negatív hírekhez, meg a botrányokhoz, akkor általában nagy elutasítottsága van ezeknek, úgy elviekben. A gyakorlatban viszont ezek a negatív üzenetek jobban megtapadnak, megmaradnak, jobban emlékszünk rájuk, tehát ez a hatékonyságát növeli, és én azt gondolom, hogy egy picit van benne ilyen intimpistáskodás, ilyen kukkolási hajlam, ugye? Ezt akartam kíváncsiság, mondani. bosszúvágy, meg egy kicsit talán az irigység is belejátszik. Az irigység sokszor bejátszik, vért akarnak látni, szomszédtehene, nagyon sok szép mondásunk van erre a jelenségre. A sportéletben például a mostan sokat tárgyalt Turi György, nem a Szilágyi ügyet mondom, ott még nem látunk annyira mélységében, bár egyébként ott is látunk irányokat, de például a Turi György övező botrány az elmúlt hónapokban, az klasszikusan, hogy egy visszavonult úszó, a Cselacinak egy nyilatkozata indította el, azután, hogy abba hagyta a karrierjét egy héttel lényegében. Tehát ilyen megközelítésben én mondjuk ezt a kategóriát... A Turi György ellen folyik az ön felismerése szerint karaktergyilkosság? Én azt gondolom, hogy igen. Karaktergyilkosság akkor is, hogyha alapos a vád, amit mondjuk számos úszó Élükön Cselászlóval kifejezett, és akkor is karaktergyilkosság, ha ez a vád nem alapozódik meg? Ez egy kulcskérdés. Nem a valóság az, ami eldönti, hogy valami karaktergyilkosság vagy nem, vagy sikerese vagy sem, hanem a hihetősége. Ez egy rossz hír, ez nem egy pozitív dolog, amit mondok, de az, hogy egy eset elhihető, megélhető, az sokkal fontosabb annál, mint hogy a valóságban megtörtént-e, vagy adott esetben bebizonyítható-e. Nagy nyilvánosság kell a karaktergyilkossághoz, ez már az eddigiekből is kiderült. A kérdés az, hogy ehhez képest, a nagy nyilvánossághoz képest lehet akár csak szűk körben, egy foglalkozási csoportban is elkövetni a karaktergyilkosságot? Ha egy foglalkozási körben, ahogy ön mondja, ügyvédek körében, orvosok körében, könyvelők körében, tanácsadók körében, sok mindenkit kiválaszthatunk, akarnak valakit ellehetetleníteni, például, hogy ne kapjon megbízást, vagy ne ő nyerje a tendert, hanem én nyerjem a tendert, akkor azt a szűk közönséget kell megdolgozni, megnyerni, aki abban az esetben döntő. Elképzelhető, tudom, ez is egy általános példa, de egy gonosz nagynéni mondjuk rosszat terjeszt a férjről egy családban, akkor az nem kell, hogy az újság megírja, ez nem egy nagy közönség előtt játszódó dolog, mégis tulajdonképpen kimeríti ezt a kategóriát. Mi a média szerepe ebben a karaktergyilkosságban? A média nyilvánvalóan felerősíti, meg multiplikálja ugye azt, hogy milyen körben ér el eredményeket a karaktergyilkossági kísérlet. Tehát azokról a szereplőkről, akikről a legtöbbet beszélünk, politikusok, celebek, sportolók,
egy sokkal szélesebb közönséget kell megszólítani, és erre a médiának egy elég erőteljes szerepe van, azzal együtt, hogy egyébként a közösségi médiának is, tehát nem kell most már olyan nagyon messzire tekinteni, a közösségi médiában ugyanilyen nagy elérést lehet elérni. A karaktergyilkosságnak az ellenvélemény elfojtására is alkalmasnak kell lenni? Akit már ért ilyen verbális attak, legközelebb én arra gondoltam, kétszer is meg fogja gondolni, hogy egyáltalán szót emeljen. Erre mondjuk a magyar közéletben rengeteg példa van, csak hogy egyet említsek tulajdonképpen már félmúltból, amikor talán az összödi beszéd után Nádas Péter kiállt, és megpróbálta a maga kontextusában értékelni azt a beszédet, akkor utána Schmidt Mária, a terrorházának igazgatója vagy főigazgatója nekiesett oly módon, hogy nincs erre persze bizonyítékom, de Nádas talán kétszer is onnantól kezdve meggondolta, hogy ő bármiért álljon neki, mert olyan módon inszinuálta őt a főigazgatóasszony. Az öncenzúráról beszélünk ugye nagy vonalakban. Igen, azt gondolom, hogy egyrészt akit már ilyen támadás ért, ezzel nagyon egyetértek, utána meg fogja fontolni azt, hogy egyáltalán megnyilatkozzon, vagy vehetjük Kertész Ákos példáját, aki ugye vette a kalapját, és úgy döntött, hogy akkor ő ezt a jövőben Kanadából fogja figyelni. Ez mi volt az előzmény ennek? Kertész Ákos, a Makra című, talán az a legfontosabb regénye, egy nagyon jelentős magyar író, állást foglalt, hát pontosabban publicisztikát írt arról, hogy általában a magyarok milyenek, és ebben nagyon szerencsétlenül fogalmazott. És ezt követően egy kifejezett attak szellemi vagy szellemi lincselés zajlott ellene. Egyébként, amennyire tudom, és erről nyilatkozott, hogy fizikai attak is volt, például uszodában fizikai inzultus is érte, és ő úgy érezte, hogy ő ezt a továbbiakban nem itthon fogja megküzdeni, hanem vette a kalapját, és Kanadában folytatta az életét. Tehát itt a megfélemlítés, vagy legalábbis az elhallgattatás a karaktergyilkosság folytán célt ért. Minden tekintetben, ami szerintem még elgondolkodtatóbb, az az, hogy másokat is öncenzúrára késztet ugyanez, tehát hogy a többiek is értsenek a szóból. Melyek a karaktergyilkosság eszközei? Például a graffiti ilyen, plakát is ilyen, de most, ahogy foglalkoztam ezzel, olyat is találtam, hogy például klasszikus zenemű született erről, Impeachment polka néven írtak 150 éve Washingtonban egy zeneművet, egy éppen akkor zajló elnök elleni lejárató kampány részeként zenemű született belőle. Tehát az, hogy milyen eszközökkel érik el ezeket a fricskákat adott esetben, vagy hát nem mindig fricskák, ezek nem egy könnyű dologról van szó, nagyon változatos. Még egy papucs is volt, ami szerepelt karaktergyilkosságban. John Kerry, amerikai elnökjelölt, nagy eséllyel indult egyébként, és ő például nagyon széles eszköztárát szenvedte el a karaktergyilkosságoknak. Az ő állásfoglalásait, vagy korábbi tevékenységét nagyon célcsapnak minősítette az ellenfél. Iraki háborútól kezdve adóemeléseken át, ugye Amerikában ezt követik visszamenőlegesen, hogy ki hogy szavazott, ki hogy foglalt állást, és emiatt őt elnevezték sok egyéb jelző mellett flip-flop Kerrynek, ami ez az a papucs, amivel az ember úgy a strandon csattog, és nem árulok el titkot, hogy ilyen papucsokat gyártottak és ellátták vele az amerikaiakat. Még gyártottak is? Erről lemaradtam, igen? Igen, a John Kerry papucsok voltak? Igen. Ugye hát most látjuk a Trumpnak a WC Cafe kis szuvenírje, az nagyot megy szintén 15-20 évvel később. Tehát igen, ma már a korszerűsített eszközök, a mémek, meg a fake news, ezek ugye mind valamilyen módon hozzá tudnak járni, hogy valamilyen módon, abszolút módon hozzá tudnak járulni a karaktergyilkossághoz. Vagy egy szívószára erősített politikus, mint leereszkedik a csatornán például. És min múlik a karaktergyilkosság sikere? Maga a karaktergyilkosság az valamiféle központi tulajdonságra, valami nagyon jellemző tulajdonságra építsen. Tehát, hogyha valaki egy családcentrikus, konzervatív életvitelt mutat mondjuk fel, nem légből kapott példa, egyébként Borkai esetében is ilyen, ő egy konzervatív, keresztény értékeket büszkén valló politikai családnak a képviselője, aki egyébként... Ja, hogy fideszes vagy ősfideszes. Így is mondhatjuk, és egyébként sok gyermekes családapa, aki a
családi életét a Facebookon és egyéb közösségi médiában közvetíti, és ugye ezzel az értékrenddel nagyon élesen szembe megy az a fajta jachtos szexvideó, amivel aztán végül is ő ugye sülyeztőbe került, noha megnyerte a választását, ezt tudjuk, de... Na de hol volt itt a karaktergyilkosság? Végül is valós tényeket közölt valaki, még ha névtelenül is, vagy álnévet használva. A karaktergyilkosságnak nagyon sok jegyét felvonultatja ez az eset. Egyébként az Ördög ügyvédje blog, mint olyan, az kifejezetten példatára ennek, hogy hogyan lehet egy ilyet végigvinni. Ne felejtsük el, hogy például a kezdetben egyfajta utalgatás, szivárogtatás volt ezen a frissiben létrehozott blogon. Tehát az Ördög ügyvédje blogon. Az Ördög ügyvédje blogon, ami arra késztette a feleket, hogy cáfolják, bepereljék, és mindenféle módon tulajdonképpen igen, az Ördög ügyvédje kezdte ki Borkait is voltak éppen ezekkel a blogbejegyzésekkel. Így van. Először csak szivárogtatott, vagy bizonyos apró információkat osztott meg, aztán pedig tálalta az egész ügyet. Azt, hogy szivárogtatnak, és arra érkezik egy cáfolat, ugye az ember belelép egy még nagyobb pofonba, amikor ott van, hogy de hát itt van videófelvételen, akkor mi az, amit te cáfolsz. Tehát, hogy ilyen értelemben ez egy végigvitt, felépített, ugye ne felejtsük el, hogy a szándékosság és a következetes végigvitel az egy fontos eleme a definíciónknak. Na de ugye az volt a kérdés, hogy mind múlik a karaktergyilkosság sikere. Az azon múlik, hogy leszedik a tábláról azt, aki ellen irányul, vagy pedig a hitelét olyan módon ássa alá, hogy ellehetetleníti a további tevékenységét, mondjuk mint Borkainak. Bár az azért kivétel, és azért nem ide számítom, még a karaktergyilkosságnak is indult, mert a vád igaz volt, amit a karaktergyilkos, az Ördög ügyvédje megfogalmazott. Én szerintem azon múlik a sikere, folytatva azt a gondolatot, hogy a centrális tulajdonságot kell, hogy támadás érje, hogy az a közeg, aki egyébként az a támogatói közeg, vagy az a háttér támogatás, amit az illető élvez addig, az megbomlik-e. Egyébként ez egy fontos eleme, tehát hogyha kitartanak mögötte, és akkor ez lehet politika, lehet sport, lehet tényleg kulturális élet, színházigazgatókat láttunk bőven az utóbbi időben ilyen példában, tehát hogyha megbomlik mögött az egység, és igazából ezt célozza a karaktergyilkosság kísérlet sokszor, azt az egységet megbontani, akkor az ő támogatásának az összezuhanásával válik vállalhatatlan a helyzete, míg ezzel szemben, ha a támogatás sziklaszilárd marad minden ellenére, amit bebizonyítottak, vagy hihetően tálaltak, akkor az ő védelme egy picit tovább fent tudja tartani a víz fölött. Na de akkor Borkait hova sorolja? Mert Borkai esetében megbomlott az a támogatás, az a kör, amely őt támogatta, vagy nem? Hiszen megnyerte utána a választást. Tehát akkor a karaktergyilkosság látszatra nem érte el a célját, legfeljebb a lemondásával, mert utána megnyerte a választást, ha jól emlékszem, utána mondott le. Én úgy emlékszem, hogy az egész önkormányzati választásra egy nagyon súlyos csapást mért, legalábbis az elképzelt fideszes reményekkel szemben ez az ügy. Tehát ténylegesen igaz az, hogy például a győri választást ő még az utolsó pillanatban behúzta egy utcahosznyi előnyből, egy rövid előny elő, valóban hozta azt a várost, de hát amit az országos választáson, megyei jogú városokban, fővárosban a jobb oldal elszenvedett, az nem függetleníthető ettől. Kiket és miért fenyegetnek leginkább az ilyen jellegű támadások, tehát a karaktergyilkosságok? Én ezt mondjuk úgy egyszerűsítettem le a könyvvel olvastán, hogy tulajdonképpen azt, aki akar valamit. De lehet, hogy ez túl leegyszerűsített válasz. Ez tetszik. Ebből lehet, hogy nem tudtam volna egy könyvet kanyarítani, de valóban igen. Tehát, hogy aki előre menne, vagy akinek valamiféle víziója, vagy célja van, és ez nem feltétlenül pozitív dolog. Tehát az, hogy aki akar valamit, az lehet egyébként negatív dolog is, és szerintem fontos erről beszélni, hogy nem mindig arról van szó, hogy valaki egy pozitív dolgot el akar érni, és akkor őt karaktergyilkolják, elképzelhető, és ez a másik példa, amikor a Navalnyi bemutatja Putyinnak a Kacsalában forgó titkos kastélyát drónfelvételekkel, az is egy karaktergyilkosság, ott pedig egy hitünk szerint, vagy az én hitem szerint egy pozitív szereplő próbál ártani egy másik, szerintem negatív szereplő reputációjának. Tehát, hogy önmagában az, hogy valaki akar valamit, az nem egy pozitív hős, és őt visszarángatják, hanem igen, aki valamilyen célt el akar érni, annak vannak ellenlábasai. A támadók mikor nyúlnak a karaktergyilkosság eszközéhez? Csak végső esetben, vagy korán sem? Régebben volt egy olyan megközelítés, ez most a politikai kommunikációra vonatkozik, nem vagyok benne biztos, hogy minden területen végigvezethető, hogy egy kampány
elején érdemes negatív kampányt folytatni, és utána behúzni középre. Ez egy amerikai megközelítés volt, amit mondjuk 90 akárhányban olvastam és értettem meg. És most azt látom, hogy ez most már nincs így. Tehát, hogy most már nem arról van szó, hogy végső esetben, vagy végső elkeseredésben, vagy a stratégiának egy meghatározott pontján viszonylag permanens az, amikor ehhez az eszközhöz könnyű kézzel nyúlnak. Az is persze igaz, hogy nagyon sok ilyen jellegű ügyet élünk meg, tehát nagy a zaj. Adott esetben lehet, hogy észre se vesszük, hogy volt egy karaktergyilkossági kísérlet, mert elpuffant a szemünk előtt, és kész. A kérdés másik fele az, hogy mi az ellentéte, tehát minek a helyébe lép a karaktergyilkosság. Amikor nagy a versenyhelyzet, amikor kiszorítósdi van, akkor előfordulhat az, hogy ehhez az eszközhöz nyúlnak, de amikor olyan küzdelem zajlik, ahol nyílt, sisakos küzdelem van, vagy adott esetben többen küzdenek meg, nem egy telített versenyhelyzet van, olyankor a teljesítmény alapú munka meghozza a gyümölcsét. Azért ne gondoljuk azt, hogy semmilyen teljesítményt nem lehet elérni, mert úgyis karaktergyilkolják. Mondjuk egy gyorsabban futó versenyző, vagy atléta, az nyilvánvalóan, ha ő produkálja jobb eredményt, akkor az kikezdhetetlenebb, bár akkor bevetik általában a dopping vádat, és azzal a pillanattal már az ő teljesítménye hát legalábbis kikezdődött, ugye? Vagy megtalálnak egy szálloda folyosói felvételt, amin a másik versenyzőtársnak a szobájából csattog ki valaki, ki tudja, mit követett ott el. Tehát igen, ugye nem mindig hagynak teret annak, hogy a teljesítmény uralkodjon. A negatív üzenetek aláássák a nyílt és sportszerű küzdelmet? Megnehezítik. Tehát azt gondolom, hogy a negatív üzenetek azok egyrészt lefoglalják ugye azt a felet, akit megtámadnak, védekezésre kényszerítik, elbizonytalanítják a táborát, ugye ez nagyon sok esetben tényleg egy kulcsmomentum, hogy az előbb utaltam is rá a támogatói kört. Tehát mindenképpen egy olyan hatást váltanak ki, ami ellehetetleníti azt, hogy ő az előre eltervezett stratégiája mentén haladjon. És ez már önmagában olyan helyzetbe hozza őt, hogy nem fogja tudni végrehajtani, vagy nem úgy, vagy nem akkor, vagy nem olyan ütemterv szerint, amit egyébként elképzelt. Ilyen értelemben a negatív hírek, vagy a negatív információk nagyon súlyos terhet jelentenek egy stratégia végrehajtására. Na de hogyha a karaktergyilkosság ilyen súlyos, és egyúttal ilyen eredményes, a kettő mondjuk ugyanaz, akkor a karaktergyilkossággal megtámadott személy egyáltalán képes, vagy tud védekezni ellene? Nem ér mindig célt a karaktergyilkosság. Ismerünk, ez bumeráng hatásnak ismerjük ezeket az eseteket, amikor valamilyen támadó félre visszahull az a fajta támadás, amit megkísérel. Erre egy viszonylag jó példa egy kanadai miniszterelnöknek az esete, aki a 93-as kanadai választásról van szó, aki egy betegség következtében arcbénulásban szenvedett, és egyébként azt hiszem, hogy ilyen féloldali bénulásban is, tehát egy megjelenésében egy sérült személynek az érzetét keltette, és ő ellene vetettek be olyan kampányt, hogy nagyon sok előnytelen képet mutattak róla, amit nem volt nehéz, és tulajdonképpen azt a kérdést tették fel, hogy egy ilyen ember alkalmas-e arra, hogy miniszterelnök legyen, van-e olyan mentális állapotban, szellemi állapotban, hogy képviselje ezt az országot. Ez egy eléggé aljas húzásként egy karaktergyilkossági kísérlet, nem tudjuk másnak minősíteni. És ez a fajta aljasság, meg ez a megközelítés olyan mértékben felháborította a kanadaiakat, hogy messze a választási prognózis felett teljesített ez a párt, aminek aztán miniszterelnökként fungált is jó sok évig. Valamennyire erre emlékeztet most a közelmúltból Biden esete is, mert azért ott is kikezdték, mind a mai napig ki is kezdik azzal, hogy szellemileg már leépül, túlkoros, stb. Aztán, hogy ez majd mit hoz 3 év múlva, vagy közel 3 év múlva, az egy másik kérdés. Hát most végig kéne gondolni, hiszen Magyarországon is találunk példát, de Amerikában ez egy nagyon visszatérő elem. Ők ugye nagyon előjárnak a negatív kampány és a karaktergyilkosság módszertanának az alkalmazásában. A mentális képességeknek a megkérdőjelezése az, hogy ebben a korban van olyan szellemi állapotban az adott vezető, hogy ellássa az ország vezetését, ez egy visszatérő elem. Egyébként Eisenhower vagy Roosevelt óta is ez már benne van a pakliban. Nem csak a mentális egészség egyébként, az általános egészségügyi állapot.
Amikor azt kérdeztem, hogy a megtámadott személy tud-e védekezni a karaktergyilkosság ellen, akkor a könyvéből vett idézettel gondoltam, hogy válaszol, hogy esetleg humorral el lehet venni a karaktergyilkosság érét. Ezt hogy értette? Pont ehhez van olyan példám, amit szívesen elmondok, ez a Ronald Reaganhez kötődik, akit azzal frocliztak, vagy hát azzal próbáltak hitelteleníteni a második ciklusának a választási kampányában, hogy ebben a korban már nem kéne elindulni, hiszen amit az előbb megbeszéltünk, mentális állapota és a előrehaladott kora alapján ő neki már vissza kéne vonulnia. És ő például egy televíziós beszélgetésben azzal vágott vissza, hogy ő nem fogja a kort kampánytévává tenni, és ezért soha nem mondaná azt az ellenfélére, hogy ez túl fiatal és tapasztalatlan, pedig hát igaz. Ez egy bekészített bombó nyilvánvaló, tehát ez nem ott helyben jutott eszébe, egy ilyen fordulattal adott esetben egy ilyen ügyet, és ott mindenki eldől aztán a röhögéstől, ezt meg lehet nézni a YouTube-on, tehát hogy egy ilyen viszontválasszal el lehet venni az élét. Nyilván nagyon súlyos ügyeknél, egy korrupciós ügynél, vagy egy szexuális erőszak típusú ügynél nem mondanám azt, hogy egy jó poénnal tovább lehet lépni, nyilván az esete válogatja. Aztán mindezekről az is eszembe jutott, hogy a karaktergyilkosság az mindig csak negatív lehet? Az, hogyha egy negatív szereplőt szednek le a tábláról, most ha éljek ezzel a profán kifejezéssel, akkor azért azok lendítenek előre az életünkön. Akár a francia forradalmat nézzük, akár az 56-ot megelőző, mondjuk a Rákosi érában jellemző mondjuk viccek, humor, aláásás, ezek az ügyek előre lendítették a világtörténelmet. Egyébként a sikeresek is, a kevésbé sikeresek is, van természetesen önmagukon túl mutató hatásuk. Ez mondjuk a mi nézőpontunktól függ, mert mi ha drukkolunk mondjuk egy progresszív szereplőnek, adott esetben Navalnynak, vagy adott esetben a Rákosi rendszer megbukásának, akkor azt szerint ítéljük meg, hogy a karaktergyilkosság jó célt szolgál, tehát ilyen értelemben nem negatív, hanem pozitív hozadéka van. Ugye jól értem? Ez ugye egy vitapont lehet köztünk, ez ugye ez a morális megközelítés a dolognak, amit én próbálok nagyon, amennyire lehetséges, objektív szemüveggel nézni. Talán amiatt is... Mert miért nincs morális megközelítés ennek a kérdésnek? Most mondtam ezt az iménti példát. Egy ügynek szerintem mindig van morális megközelítése. Önmagának a jelenségnek, mint kommunikációs eszköznek azt gondolom, hogy kicsit távolabbról kell megpróbálni nézni a dolgot. Tehát amikor kiválasztunk egy ügyet, Navalnyit, Rákosit, másik példának szoktam mondani a Chaplinnek a Diktátor című remek szatíráját Hitlerről. Nyilván az adott ügyben a morális megközelítésünk eligazít bennünket, és az egy iránytű vagy egy sorvezető, hogy mit gondoljunk arra a dologról. De mint kommunikációs eszközről is, ugye ezt próbáltam ebben a könyvben feldolgozni, hogy mondjuk egy szatíra, egy film, egy színdarab, amit valakiről írnak, az mint kommunikációs műfaj és mint karaktergyilkosság milyen, vagy mennyire hatékony, az szerintem megítélhető akkor is, hogyha egyébként egy pozitív szereplő ellen irányul, vagy egy negatív szereplő ellen. Én mondjuk inkább a befogadó oldaláról néztem. Tehát én, mint közönség, akinek gyártják a karaktergyilkosságot, nagy mértékben attól függ, hogy én ezt a karaktergyilkosságot veszem, vagy nem, méltányolom, vagy elutasítom, hogy milyen a karaktergyilkosság alanyának a bennem keletkeztetett képe. Érti? Tehát mit gondolok Hitlerről, mit gondolok Rákosiról, vagy mit gondolok Putyinról adott esetben. Van egy Ág István vers, az az alcíme, hogy a karaktergyilkosság áldozatainak, és az arról szól, ha itt most elmondhatom a műsor keretében, valami kirándulás közben ő beleütközik egy fejfába, és elolvassa, hogy kinek a fejfája van ott, és egy egykori ellenségének, és eszébe jut, hogy hát valami gyűlésen aláírást vagy petíciót gyűjtöttek ellen, és hát ez az egész, mi most már, hogy ő itt van földi poraiban, és nagyon elszégyelli magát, nagyjából ez a lényege. Mit akarok ebből kihozni? Hogyha olyan szereplők esetében vizsgáljuk, mint kommunikációs eszköz a karaktergyilkosságot, akit egyébként nem ismerünk, vagy morálisan nem viszonyulunk hozzá. Képzeljünk el egy 70-es években zajló portugál önkormányzati választást. Abszolút nem tudjuk, kik indultak, miért, hogyan. Ha kommunikációs eszközként nézzük, akkor én azt gondolom, hogy nem kell morálisan állásfoglalnunk abban az adott ügyben, hogyha magát az eszközt próbáljuk megvizsgálni. Az is kérdés, hogy mi nem számít karaktergyilkosságnak?
A karaktergyilkosság általán feldolgozott definíciójában a tudatosság, a szándékosság és a következetesség 3 olyan elem, aminek a meglétét vizsgáljuk, vagy vizsgálandónak tekintjük. Tehát ami ilyen módon ebből kilötyög, leesik, magyarán egy véletlenszerű dolog, egy elszólás, egy bekapcsolt mikrofon, egy rosszul sikerült sajtómegjelenés, önmagában az lehet röhelyes, meg rombolhatja a nimbuszát egy adott szereplőnek, de nem tekintem egészen addig karaktergyilkosságnak, amíg mondjuk nincsen mögött egy kidolgozott, mémgyár adott esetben egy felépített, végigvitt akciósorozat. Nemrégiben volt ugye a Márki-Zay Péternek egy szerencsétlennek tűnő kijelentése arról, hogy a koronavírusban elhunytak között milyen nagy arányban vannak idősek, az idősek között meg milyen nagy arányban vannak fideszesek. Ez egy szerencsétlen mondat, valószínűleg nem is így gondolta végig, vagy nem így akarta mondani, ezt nem tudjuk. Ez önmagában, ennek a felemlegetése nem feltétlenül karaktergyilkosság, hogyha ebből telefonhívások lesznek, újsághirdetések lesznek, mémek születnek, és azokat szponzorált módon nagyon sok mindenkinek eljutatják, akkor azt mondom, hogy igen, akkor ez most már az a tevékenység. Miért kedvez a mai közeg a karaktergyilkosságoknak? Könnyebb eljutni nagyon sok emberhez, és a másik, azt gondolom, hogy kicsit kevesebb a tabu, alacsonyabban van a kerítés, vagy a léc, sokkal több minden kezd beleférni a támadható felületek közül, sokkal több témát lehet kiválasztani, mint mondjuk korábban, akár szemérmesség miatt. Nem inkább azzal van ez összefüggésben, hogy az emberek manapság inkább vevők a végletekig leegyszerűsített üzenetekre, a lebutított tartalmakra, amelyek gyorsan virálissá válnak, hiszen igen sokan terjesztik önként és ingyen az olcsó vagy ízléstelen poénkodást, mindez pedig bárki számára könnyen elérhető, mondjuk az okostelefonok meg a közösségi médiafelületek segítségével. Ez biztos, hogy a kezére játszik ennek a kommunikációs eszköznek. Noha gondolhatjuk azt, hogy adott esetben jó és pozitív üzenetek is lehetnének a végtelenig leegyszerűsítettek. Nyilván picit nehezebb a pozitív híreket ilyen mémesítve körbeküldeni, de adott esetben az, hogy nem negatív, hanem pozitív információkat próbálunk széles körben eljutatni, ez is célja lenne egyébként a politikának. Na most, hogy a karaktergyilkosság témája sok minden lehet, arra rengeteg példa van a magyar közéletben, ahogy a Jobbik elnöke Jakab Péter magánéletét célba vették, vagy egy másik példa a miniszterelnök egyik gyerekének szexuális irányultságát. Azt nem kérdezem, hogy hol a határ, mert ahogy a példák is mutatják, láthatólag tényleg nincsen határ a magyar közéletben. De azt megkérdezem, hogy mi a megcélzott közvélemény tagjai, tehát mi magunk, milyen szempontok szerint gondolkozzunk el, ha ilyen vádakkal találkozunk? Függetlenül a politikai érzelmektől és az elfogultságoktól ezek valóban határsértések vagy határátlépések voltak. Ha abból a szempontból nézzük, hogy mondjuk mit céloz egy-egy ilyen akció, vagy egy-egy ilyen támadás, akkor azt láthatjuk, hogy itt a háttér támogatóknak, a közegnek az elbizonytalanítása is a célok között szerepel. Magyarán egyik esetben a jobbikos tábornak a fellazítása vagy elbizonytalanítása, másik esetben ugye a Fidesznek ez a gyermekvédelminek hívott kampányba próbálta ezt a bombát elhelyezni a Márki-Zay, amennyire vissza tudok emlékezni erre. Szerintem a miniszterelnök gyerekének szexuális irányultsága még akkor sem tartozik ránk, ha adott esetben mondjuk ilyenfajta törvénykezés folyik, és a miniszterelnök melegellenes gyűlölködést folytat, de a gyereke nem aktív formálója a közéletnek, ilyen formán, ilyen eszközhöz nyúlni az én véleményem szerint tilos. De például Borkai Zsolt, ha az ő példáját is említettük ugye a beszélgetés egy korábbi szakaszában, aktív politikus volt, aki a család szentségét hirdető párt egyik vezető politikusaként könnyűvérű lánykákkal szórakozott, tehát ott azért egészen másról van szó, és ami meg a Jakab Péter-féle házasságtörési vádat illeti, hát ott ugye a szigorúan vett magánélet része ez, de ő sohasem hirdetett politikusként semmi olyasmit, ami egy esetleges házasságtöréssel, ha egyáltalán igaz a dolog, szembe ment volna. Elfogadom ezt a megközelítést, és igen, ha megvizsgáljuk a miniszterelnök gyerekét ért vádat, hívjuk vádnak,
azért ha belegondolunk, itt a karaktergyilkossági kísérlet az ugye nem ellene irányul, hanem nyilván a papája ellen. Tehát de az nem rángatok elő ilyen eszközöket. Ez a morális része, hogy lehet-e vagy nem lehet. Ettől nem lehet eltekinteni. Ez egy, hogy mondjam, norma. tilos mező. Egy norma, egy olyan piros vonal átlépése, ami megengedhetetlen, hangozzék az el bárki szájából is. De egyébként az, hogy valakinek a felesége, apósa, hogyan és miként gazdagszik, vagy mozog a közéletben, vagy nem a közéletben, az mindig is része volt azért egy ember megítélésének, hogyha támadni akarták. De hát akkor is azért nem menjünk el fölötte szótlanul, akkor is megengedhetetlen, és minden esetben megengedhetetlen a rokonok, meg a családtagok bevonása. Talán abban az esetben nem, ha mondjuk korrupcióba hajlik a dolog. Mert korrupció esetén, ha a családtag is érintett, akkor már ő is bevonódik ebbe a mezőbe. Ezt elfogadom. Fontos lenne nyilván határokat, cölöpöket letűzni, hogy hol van a határ. Azt nem hiszem, hogy a elemzők fogják tudni megtenni. Valószínűleg talán a bíróság. Persze nincs olyan ember, aki a múltban mondjuk ne követett volna el valami olyasmit, amit később megbánt. Ön szerint mi legyen a hozzáállás, vagy mi legyen a szempont a múltbeli tevékenységek jelenbeli megítélésénél? Azt gondolom, hogy ez az a felvetés, ez az a kérdés, amin a legtöbben próbálnak most gondolkozni, ami egy kirakat ügye ennek, ugye a Black Lives Matter mozgalom, aminek szerintem a legkritikusabb vagy legklasszikusabb ilyen például a Kolumbusz szobroknak a ledöntése, mint aki ugye az amerikai földrész felfedezéséként támadják őt, vagy az ő reputációját utólag kikezdik. Azt gondolom, hogy ezek az abszurditásba hajló megközelítések. Igazából az a nagyon nehéz kérdés az, amikor nehéz kihúzni ennek a méregfogát, amikor egyébként még élő szereplőknek egy pár évtizeddel ezelőtti viselkedését, vagy pár évtizeddel ezelőtti véleményét próbáljuk a mai normák szerint megítélni, mert ilyenkor csúszik leginkább egybe az, hogy ki tudunk-e nézni saját magunkból, el tudunk-e tekinteni azoktól a normáktól, amiket most már egyébként mi vallunk, és lehet, hogy egyébként ő is. Én ide húznék egy másik hazai példát, talán az közelebb van a lényeg felismeréséhez. Kíséreltek meg ugye karaktergyilkosságot 60 évvel ezelőtti tetteiért Szabó István esetében, ami azért volt tisztességtelen, de majd ön megmondja, hogy jól gondolkodom-e, mert sem a múltbeli magatartás körülményeit nem veszik figyelembe azok, akik karaktert akartak ezáltal gyilkolni, sem azt, hogy az ember változik, az adott esetben esetleg az egész életével dolgozott azért, hogy soha többé olyan helyzet ne alakulhasson ki, amikor embereket zsarolással kényszerítenek aljasságra. Tehát tanult belőle, és ez a lényeg, nem? Valószínűleg ez a legfontosabb, hogy feldolgozza az ember azt, amivel szembesül annak idején. Egyébként idehozhatjuk Tar Sándor példáját is, azért azt hiszem, hogy időben is, és nagyjából jellegben is. Tar Sándor íróit mondja? Tar Sándor író, akinek szintén ugye a előző rendszerben a titkos rendőrséggel való együttműködésére derült fény. Ugye amennyire én vissza tudok emlékezni, és bocsánat, hogy összevonom a két esetet, nyilván nincs két ugyanolyan eset, legfeljebb műfajra tekinthetünk, az mondjuk így a kiderülésnek a módja, tehát hogy ez egy önkéntes feltárása, vagy pedig egyfajta ilyen rejtett életvitelnek a színre kerülése, és szerintem ebben az esetben, mind a két esetben ez egy picit sérült. Mert hogy nem önkéntes volt, azt mondja? mondja? Mert nem önkéntes volt, igen. Hogy miért nem önkéntes valami, azt sok körülmény befolyásolhatja. De amit én az előbb mondtam, hogyha ő tanult a múltjából, és az azt követő életével példázza azt, hogy éppen ellenére tesz annak, amivel akkoriban megtalálták, illetve amit akkoriban elkövetett, majd később pedig azért megbélyegezték. Én szerintem onnantól kezdve ez a körülmény már, hogy önkéntes vagy nem önkéntes, az nem játszik akkora szerepet, mint maga az életével való igazolás. Nyilván sokkal fontosabb a tényleges tett és azok a művek, amiket letettek az asztalra. Nyilván az beszél helyettük. Miért különösen romboló, kérdezem megint csak önt, mint a téma szakértőjét, ha arra akarják rábírni a közvéleményt, és ezért tettem föl az előbbi kérdést, a karaktergyilkosság érdekében, hogy a közvélemény a múltat összemossa a jelennel. Erre egy nagyon emblematikus példa szerintem Horn Gyula szocialista miniszterelnöknek az esete, akit még életében elég vehemensen, értelemszerűen támadott az akkori ellenzéke, tehát a jobboldal, és mikor
ugye utána sokat betegeskedett, majd elhunyt, akkor utána tulajdonképpen őt piedesztára emelték azzal, hogy lám, ő még egy tisztességes szocialista miniszterelnök volt, ugye Semmilyen Zsolt egyenesen úgy fogalmazott, hogy a mai ellenzék a bokájáig nem érne Horn Gyulának, ugye annak a Horn Gyulának, akit pufajkásként, meg ávós, meg 56-osként gyaláztak egészen addig. Tehát én azt gondolom, hogy az, hogy egy múltbeli cselekményt, vagy egy múltbeli szereplőt próbálnak ilyen módon pozícionálni a jelenben, ennek leginkább az az oka, hogy üzenetet legyenek képesek a mai időre, a mai jelenre elterjeszteni minél szélesebb körben. Tehát ezt pro és kontra is szokták egyébként használni. Hát én meg úgy gondolom, már csak az előzőkből következőleg is, hogy egyrészt azért baj ez, mert így módon rászoktatja a közvéleményt arra, hogy helytől, időtől és körülményektől függetlenül ítéljen meg tetteket és sohasem mérlegeljen. Másrészt pedig, hogy rászoktatni az embert, hogy az ember nem változik az élete során, tehát nem adják meg a változás lehetőségét sem. És ezért baj az, hogyha a múltat és a jelent így módon összemossák. Segít egyszerűsíteni szerintem üzenetek befogadását az, hogyha, hát most hívhatom így, analógiát keresnek korábbi meg jelenbeli ügyek között, és ezek mindig sántítanak. Tehát ebben teljesen igaza van, hogyha ilyen múltbeli példákat összemosnak a jelenbelivel, akkor a pici különbségek azok ilyenkor már elsikadnak, nem jönnek elő, mert ugye két hasonló dologról van adott esetben szó, de egy leegyszerűsítésre ad mindenképpen lehetőséget. Azt írja a könyvében, hogy a sikeres karaktergyilkosságok túlnyomó többségében megjelenik a korrupció, a gazdasági visszaélés, a megvesztegethetőség vágya. Ezt kérem, hogy fejtse ki bővebben. Mit értett ezen? A gazdasági visszaélések azok mióta a világ természetesen vörös posztót jelentenek a közvélemény szemében. Tehát, hogyha valaki kiutal magának egy alapítvány pénzéből mondjuk egy luxuslakás, és abba beleköltözik, hogy egy nem teljesen légből kapott példát hozzak, akkor ezt a közvélemény számára nagyon könnyű átélni, megélni és felháborodni rajta. Egyfelől. Másfelől nincs az a morális szempont, ami szempontjából ez magyarázható vagy védhető lenne, és ilyenkor visszatérve a kérdésre, a karaktergyilkosság ott tud megjelenni, hogy ez egy bebizonyítható, átélhető, és nagyon sokféle módon egyébként, ha már az eszközrendszerre gondolunk, feldolgozható, kifigurázható adott esetben, megmunkálható téma. Na de hogy van az akkor, azt mondja meg, hogy ezernyi bizonyíték van arra, hogy a magyar politikai vezetés mondjuk stabilan működő korrupciós gépezetté tette az államot, és ez 12 év óta nem zavar olyan nagyon sokakat, nem tiltakoznak ellene, választásokon nem szavaznak ellene, míg mondok egy másik közeli példát, Tóth Csaba zuglói képviselő esetében elég volt az állítás, a sejtetés, a vád ahhoz, hogy kigolyózzák a képviselőségből. Tehát mitől függ az, hogy egyik esetben működik a karaktergyilkosság, a másik esetben pedig nem működik? Beszéltünk arról, és szerintem ez egy fontos eleme az állításnak, hogyha a támogatók köre, kellő számú támogatónak a köre megmarad, már pedig egy választás esetén a kellő számú választóról beszélünk, akkor ez védelmet jelent ahhoz, hogy akár ilyen ügyek mentén is nincs itt semmi látnivaló, megyünk tovább, végezzük a dolgunkat, vagy ugye, ami szintén jellemző a magyar közéletre, az ellenfél annyival rosszabb nálunk, és annyira nagy baj történik, ha ők kerülnek sorra, hogy ezért maradjunk együtt, ugye ez is egy tábor logika, ez a kettő elem egyszerre tudja biztosítani ezt a védőhálót, ami mindig elég az épp eléghez. Könyvében rengeteg eszközt felsorol a karaktergyilkosság eszközeként. Az egyik legfontosabb a verbális karaktergyilkosság, a dehumanizáció. A dehumanizáció, csak a rendkedvéért mondom, ugye az az eljárás, amikor a megtámadott férről már nem is emberi lényként beszélnek, ezáltal radikálisan csökkentve a megtámadott méltóságát, illetve a megbecsüléshez való jogát. Ön azt írja, idézem, a legsötétebb történelmi korokban használt patkány, csótány, pióca ma már kiverné a biztosítékot. Na most látva ezt a közéletet, ön biztos ebben? Hát most már nem vagyok annyira biztos benne. Tehát amikor egy parlamenti képviselőt organizmusként lehet gyalázni, Szabó Tímea képviselőről írtak ilyen tónusban, azt hiszem a Magyar Nemzetben, ahol ezt úgy éreztük, hogy ez belefér például, és ez klasszikusan dehumanizáció, ugye amikor nem ember mi voltában beszélünk valakiről, akkor ugye
könnyebb elidegeníteni a közönségét. Könyvében egy helyen azt írja, idézem, akár kisebb, akár nagyobb jelentőségű döntés előtt állunk, gondoljuk át, járhat-e reputációs kihívással, lehet-e baj belőle. Erről nekem az jutott az eszembe, de nem a tett halála az okoskodás. Tehát, hogyha folyton a saját jó hírnevünkkel, a saját presztízsünkkel vagyunk elfoglalva, akkor voltaképpen sosem vágunk bele semmibe, mert kellő fantáziával mindig mindenben fogunk valami olyan veszélyfaktort találni, amitől inkább akkor eltoljuk magunkat, és akkor nem cselekszünk. Hát akkor születtek nagy dolgok, amikor bátrak voltak, akik mertek, ugye, ahogy Adi írta. Igen, túl lehet okoskodni a dolgokat, túl lehet óvatoskodni a dolgokat. Én azt hiszem, hogy én meg inkább ennek a részén vagyok az asztalnak, de elfogadom azt az igazságot. Köszönöm szépen, hogy tanultunk ma öntől. Ma a karaktergyilkosságokról beszélgettünk Böhm Kornéllal, a nemrégiben megjelent Karaktergyilkosság lejáratása Gúnynévtől az Álhírig című könyv szerzőjével. Miközben újra és újra szorgalmazom, hogy iratkozzanak fel, akár ha a YouTube-on, akár a Facebookon, vagy az Instagramon követnek is bennünket. Kérem még a figyelmüket, ugyanis most a zeneteraszunkat kapcsoljuk, ahol Lantos Zoltán hegedűművész játszik. Természetesen ezt a felvételt korábban, még a hideg idők beállta előtt készítettük. Itt van zeneteraszunkról Lantos Zoltán hegedűművész, akit az imént már hallhattak, és majd még fognak is hallani, hogy a Kályhától induljunk. Annak idején miért a hegedűt választotta önkifejezése eszközéül? Igazából nem én választottam, hanem a szüleim és a nagyszüleim választották, hogy nekem hegedűsnek kellett lennem, és a hegedű az egy elég nehéz hangszer egyébként, de mindenképpen olcsó volt egy pici negyedes hegedűt beszerezni, mint egy zongorát. Egyébként zongorára vágyott, vagy pedig önnek teljesen mindegy volt abban az életkorban 6 évesen? 6 évesen majdnem teljesen mindegy volt. Egyébként nagyon jó lett volna a zongora. De csak az drága volt. Az drága volt, és ezért lettem hegedűs. Ezt kényszerként élte meg így aztán? A hegedűvel való együttműködést? Nem, semmiképp nem éltem meg kényszerként. A tanáraim nagyon nyomták ezt a dolgot, mert hogy én nagyon tehetséges voltam 6 éves koromtól kezdve, és ők úgy gondolták, hogy én egy klasszikus szupersztár leszek. Hát végül is az lett, nagyot azért nem tévedtek a tanárok, de mikor jött létre önben, a fiatal Lantos Zoltánban, hogy a hegedű és ön tulajdonképpen összetartoznak? Tulajdonképpen ilyen 16 éves korom táján jött el az, hogy elkezdtem jazzt hallgatni, fúziót, jazzrockot, akkor még az volt, és akkor ez teljesen átváltoztatott, és elkezdtem improvizálni a hegedűn, ami egy teljesen új dolog volt. Mert hogy ugye klasszikusokat játszott addig, igen. A klasszikus zenében pedig hát az improvizáció, mint olyan nincs. A barokk zenében egyébként volt, de nem annyira szabadon, tehát hogy ez szigorúan tiltott volt az akkori szovjet iskolában, amikor én végeztem.
Így aztán ön számára hegedűsként az utat, a szabadságot az improvizáció hozta meg. Így van, így van. Ami egy csodálatos szabadság és egy csodálatos kreativitás. Tehát manapság már amiket játszik, az mind-mind improvizáció, vagy nagy része improvizáció? Nagy része improvizáció, nagyon sok minden beépült már, és ebből próbálok építkezni. Tehát, hogy van egy szónikus univerzumom, amit próbálok felépíteni most már elég régóta. Ugye zeneművészeti főiskolát végzett, ami után elméletileg, ha igen tehetséges az ember, akkor szólista lesz, ha meg nem kiemelkedő, vagy mondjuk nem ambicionálja a szóló karriert, akkor beszáll egy szimfonikus zenekarba, vagy bármilyen együttesbe, és hegedűsként ott teljesít. Épp az improvizációval adódóan teljesen egyértelmű volt, hogy ön szólista hegedűs lesz? Az a fajta zenekari gyakorlat, ami egyébként megjelent az életemben gyakorlatilag a főiskola végén, mert ott kötelező volt. Úgy éreztem, hogy, bocsánat, hogy ezt mondom, egy picit temető. Tehát, hogy ott kellene, hogy üljek, és játszam az összes darabot, ami mind fontos, persze, és gyönyörű zene. Azt el se tudta volna képzelni. Igen, valahogy így. Itt van az asztalunkon is, amin az előbb játszott, ez az 5+16 húros hegedű, Tarangini, ugye így mondják? Igen, Tarangini. Én meg is tudom ezt mutatni, én még soha nem láttam ilyet, tehát 5 húros hegedűt láttam, de mire szolgál a további 16 húr? Igen. Melyik további... ott van egymás mellett azok a kis vékonyak, ugye? Mutasson oda? Így van, itt meg is pengettem egy picit. Aha. És mit ezek szolgál? A főhúrok mellett ezek a mellékhúrok? Így van, ezek a mellékhúrok gyakorlatilag egy visszhangot szolgáltatnak, és egyébként volt ilyen a régi barokk zenében, sok hangszeren volt úgynevezett rezonáns húr, ami arról szól, hogy amikor egy hangot megszólaltatok a hegedűn, vagy bármilyen hangszeren, akkor azok a húrok berezonálnak. És de úgy érti, hogyha egy főhúrt is megszólaltat, akkor van. Az a 16 mellékhúr is berezonál? Abból csak az egyik. Annak a megfelelő hangja, amit éppen játszom a főhúron. És akkor így módon tulajdonképpen mindjárt van a főhúrnak egy mellékhúron kifejezett zenei kísérete? Így van, pontosan. Miután kezdettől fogva vonzotta az experimentális és a keleti zene, ugye 85-ben ön Indiába utazott, hogy indiai klasszikus zenét tanuljon. Milyen belső hang szólította meg, hogy éppen India felé vegye az irányt? Hát India az alapból egy ilyen rettenetesen spirituális kultúra, ami engem mindig is nagyon-nagyon vonzott, és gyakorlatilag ez volt a fő hang. És az indiai klasszikus zene az egy ilyen rettenetesen mély, nagyon komplikált, egyébként nagyon szigorú rendszer szerint működő dolog, és ebbe vetettem be magamat, gyakorlatilag mindegy spirál, így lefele haladtam az egészben. De mit lehet 9 évig tanulni? Mert hogy 9 évet volt ugye Indiában? Igen, hát a 9 év az indiai zenében az szinte semmi, abból a szempontból, tényleg? Hogy igen, tehát hogy ezt lehetne 30 évig tanulni, de én aztán kijöttem belőle, és a saját fúziós dolgomat valósítottam meg. 94-ben, amikor aztán Indiából visszatért, saját itthoni zenei gyökereit is újra fölfedezte, igen. És hogy olvastam egy interjúban, összevetette az Indiában megismert keleti tradíciókkal, illetve az európai kortárs jazz friss áramlataival, ami nekem azt jelzi, hogy ön mindent akart zeneileg. Jól gondolom? Az ember vagy mindent akar, vagy gyakorlatilag semmit. Egyúttal ön zeneszerző is, tehát amiket játszik túl azon, hogy improvizál, ön maga szerzi a saját szerzeményeit? Így van, így van. Tehát, hogy rengeteg kompozíción van, le is vannak védve, és gyakorlatilag, hát igen, ez egy kreatív zenei élet, tehát, hogy mindenféleképpen azt kell mondjam, hogy teljesen más, mintha klasszikus zenét játszanák egy zenekarban. Van egy együttes, az Open Source nevű csapat, amellyel főleg saját szerzeményeit adja elő. Igen. Zenéjük megint csak a keleti tradíciók és az európai kortárs friss áramlatainak a keveréke? Így van, pontosan így van. Egyfajta európai jazz, mondhatnám majdnem, hogy skandináv jazz abból a szempontból, hogy eléggé elektronikus DJ van a zenekarban, és sok elektronikus effekt, és én magam is gyakorlatilag egy ilyen hatalmas úgynevezett pedalboardot alkalmazok, amiben mindenféle loopokat és elektronikus effekteket alkalmazok. És hol van közben a hegedű? A hegedű az végig szól, tehát ez végig a hegedűről szól. Tehát de nem úgy húzza akkor élőben, hanem az már mind-mind felvett anyagból jön elő? Abszolút élőben húzom, és ez mind élőben történik. Tehát miközben hegedül, közben meglúpol? Így van, pontosan. Hát hogy tud ennyi mindenre figyelni?
Nehezen, de ez mindenképpen érdekel, tehát ez az a zenei világ, ez az a szónikus univerzum, ami érdekel engem. Így mondja, hogy szónikus univerzum? Igen, nem tudom, mit jelent, de nagyon jól hangzik. Egy hangvilág, ahol az effektek és ahol az egész hangzóanyag, ez összeépül egy egységé, és ez a legfontosabb. Ez sokkal fontosabb, mint hogyha az ember mondjuk improvizálva, virtuózkodna, gyakorlatilag ma már teljesen fölöslegesen szerintem. Sőt, nem csak, hogy zeneszerző, meg nem csak, hogy improvizál, hanem költő is, hiszen első lemezéhez verses kötetet is mellékelt. Ez azt jelenti, hogy ön összetett művész? Én nem merném magam így nevezni, hogy összetett művész. Akkoriban nagyon sok verset írtam. Indiai tartózkodásom végén és magyarországi tartózkodásom legelején, és most megint költök egyébként sokkal több verset, mint az előtt. Tehát, hogy ez egy ilyen több rétegű dolog. De ez két független simpár, ugye? Tehát van a zene, meg van a költészet, de igen. Mondjuk a zenét és a költészetet azt nem vegyíti? Magyarul tehát nem ad szöveges tartalmat is a zenének? De vannak számaim szöveggel, és valahol ez összeér, de egyébként valóban két párhuzamos sínpár ebből a szempontból. A költészete, a versek miről szólnak? Erre nem tudok válaszolni abból a szempontból, hogy a vers az mindig egy titok, az egy zárt kis szoba, amit ki lehet nyitni, be lehet nézni, és hogy valaki benéz, akkor megérti. Azt viszi el, amit éppen ért belőle, ugye? Akár, igen, és ez nem baj. Manapság milyen közegben találja meg zenészként a saját közönségét, vagy zenekarával a saját közönségüket? Klubokban, néha nagy színpadon, néha Zoránnal, aki meghív engem, mint szólista általában. Itthon meg külföldön is egyaránt? Főleg külföldön működött ez a dolog, most a Covid óta kevésbé működik. Hogy látja, mivel lehet a leginkább átlépni az inger küszöböt és bevonzani az embereket a klasszikus vagy a jazz koncertekre? Az, amit játszom, az teljesen önazonos, és ami én vagyok, azt adom, és ez így tud működni. Nem mintha ez a következő kérdésem önből adódna, de mégiscsak, ha egy ilyen ízig-vérig zenésszel vagyok egy közegben, akkor megkérdezem, hogy a zenészek esetében jellemző-e a kiégés, vagy zenét hangszeren játszani egyenlő a folyamatos és örökös töltődéssel, és a kiégés, mint olyan, egyszerűen kizárva? Abszolút nincs kizárva. Szerintem abszolút veszély a kiégés, főleg hangszeres zenészek körében, de én nem érzem magam kiégetnek egyáltalán, tehát hogy annyi forrásból táplálkoztam, annyi csodálatos emberrel és zenésszel találkoztam, és annyi földrészen voltam, és szupersztárokkal is játszottam, hogy... Kikkel például szupersztárok közül? Trilo Gurtu, Lorena McKennitt, ez mind world music inkább, illetve félig jazz, félig world music. Hány napot bír ki hegedülés nélkül? De én egyébként ki tudok bírni mondjuk 3 napot. Az a maximum? Az a maximum, szerintem ez is sok. Tehát, hogy azért a hegedű az egyik legnehezebb hangszer a világon, és aki nem hegedül 3 napig, az már gáz. De én ezt vállalom. A 4. mindenképpen gyakorlok. De akkor már vannak elvonási tünetei nyilván. Akkor már vannak elvonási tünetei. Köszönöm szépen, hogy kicsit beavatott bennünket a hegedülés titkába, és miközben Lantos Zoltán visszamegy a zeneteraszra a főművét előadni, önöktől elköszönök. Jövő csütörtökön újra itt leszünk, és már egy új vendéggel, új témával. Viszlát!
You